megtartotta éves közgyűlését a Dombóvári Sportszövetség. A helyi szervezeteket felölelő társulás számára pozitív eredményekkel zárult a 2022-es év. Szabó Csaba elnök stábunknak elmondta, a tavalyi évben is szép számmal osztottak ki díjakat a kiemelkedő sportolóknak, de több rendezvényt is szerveztek a városban. Idén folytatódik a munka, elsőként az éves sporttámogatások elosztására került sor. Dombóvár város az idei felosztható keretösszeget 10 millió forinttal megnövelte. Nagy-nagy boldogságunkra, háborús helyzet ide, gazdasági helyzet romlása oda, de azért valahonnan csak a szalmazsáknak a mélyéről úgy gondolták, hogy a sport érdemel még plusz 10 millió forintot. 24 egyesület pályázott, mind a 24-en kaptak sporttámogatást, a 24-ből 18 egyesület annyit kapott, amennyit kért, 6 pedig kicsit nagyobbat álmodott, ők valamennyivel kevesebbet kaptak, mint szerettek volna, de hozzá kell, hogy tegyem, hogy mind a 6 egyesület viszont többet kapott, mint a 2022-es évben. Az idei évben is tehetett javaslatot a Sportszövetség a Buzánszky Jenő ösztöndíjasokra, ezúttal 16-an részesülnek a támogatásban. A Buzánszky Jenő díjra pedig 3 dombóvári sportolót javasoltak. A sportolás mellett kiemelkedő tanulmányi eredménnyel rendelkezők számára megalapított Péter Gyula díjra a dombóvári karatesuli tagját javasolták. A díszpolgári kitüntetésre vonatkozó ajánlásukat támogatta a város, így Miszlai József érdemelte ki az elismerést. Van még egy kicsit kakuktojás dolog, de ebbe is mint koordinációs szerepkört kell, hogy vállaljunk. Az Országos Szívklubnak, az Országos Rendezvényének a házigazdája az idejében augusztus 20-a táján 3 napon keresztül Dombóvár települése lesz, tehát a Dombóvári Szívklub, tehát ezen a 3 napos megmozgatásos aktív eseményen is a szívklubosok várják a mi segítségünket, a támogatásunkat, a szakértésünket, természetesen mi ezt meg fogjuk nekik tenni. Mindezek mellett május 31-én szervezik meg a kihívás napját, csatlakozva az országos rendezvénysorozathoz, majd szeptemberben a hagyományos sportág választó programra is sor kerül.